arra is kell figyelni, hogy ne passzoljon ki. Kukoricát morzsolnak a gyerekek a Szilágyi István emlékházban. Az általános iskolások régi tevékenységeket próbálhattak ki korabeli eszközök segítségével. Így megismerkedhettek például a kukoricamorzsolással, a mágdarálással és a szitálással, mindezek mellett pedig kipróbálhatták a zoknis toppolást és a magvak válogatását is. A gyerekek ezáltal nyerhettek bepillantást azokba a mindennapi házi munkákba, melyet a mai modern világban már nem találhatnak meg, esetleg csak alkalmanként a nagymamáknál. Mit csináltatok itt? Kukoricát morzsoltunk és szitáltunk. Hogy tetszett ez a foglalkozás? Nagyon jó volt. Hát a barátom is élvezték szerintem. Csináltál már ilyesmit korábban? Nem. Hát nekem nem volt be ilyen részem kiskoromban. És hogy tetszett? Tetszett, jól éreztem magam. Barátaim is szerintem jól érezték magukat. Esetleg csináltál már ilyet korábban nagymamádnál, vagy valahol? Hát mamáikkal, mivel mamáik faluba laknak, és nemrég költöztünk ide, kiskoromban sokat. Mi az, amit már csináltál ezek közül? Mágdarálás, hát kukoricamorzsolás, meg szitálás is. A programot a Kultúrházak éjjel-nappal elnevezésű országos rendezvénysorozat részeként hívták életre, hiszen a Magyar Népművelők Egyesület által meghirdetett eseményhez Nagykálú is csatlakozott. A programot azzal a céllal hívták életre idén első alkalommal, hogy népszerűsítsék a művelődési házakat és a kulturális színtereket, ezzel is elősegítve a közösségépítést. A nagykálui programoknak több helyszín adott otthont, többek között a nagykálui néprajzi gyűjteménynek is helyet biztosító Szilágyi István emlékház is többször várta az érdeklődőket a 3 nap során. Ez a programsorozat föl szeretné hívni a figyelmet arra, hogy a kultúrházak, és ebben most egy komplex kifejezést kell érteni, amiben a művelődési házak, a könyvtárak, a múzeumok, úgymond a kultúra házai valamennyien éjjel-nappal állnak a látogatók, az érdeklődők rendelkezésére. Ezen az akciós 3 napon mindenütt minden program ingyenes. A tárgyak mesélnek, és a múzeum tárgyai úgy adják azt, hogy hát ki is lehet őket próbálni, hiszen vannak olyan tárgyak, amik nem törékenyek, nem sérülékenyek, tulajdonképpen jól bírják azt, hogy ma is ugyanúgy használjuk őket, mint régen. Ide tartozik például a kukoricamorzsolás, ami a régi állattartásnak egy feltétlenül fontos terménye volt. A határban megtermett kukoricát általában gyorsan kellett letörni, hogy amíg még jó az idő, hazakerüljön a száraz helyre, viszont ha már otthon volt, akkor a téli estéken le lehetett morzsolni. No hát a morzsolás az egy mindennapos munka volt a régi falusi életbe, amiben a gyerekek is részt vettek, amikor már képesek voltak rá. Van mágtörőnk, az körülbelül 250 éves. Akkor, amikor még egy famozsárban addig püfölték egy kemény vastörővel a mákot, amíg úgy össze nem tört, hogy alkalmas lett a kalácsba. Körülbelül 120 éves az egyik legrégibb darálónk, tehát ki lehet próbálni a mozsarat, a darálót, és persze az összetört mákot meg is lehet kóstolni. A kultúrházak éjjel-nappal nagykálui rendezvényeivel 3 napon keresztül várták az érdeklődőket. Többek között városképek vetítése, ingyenes tárlatvezetés, farsangi mókázás és kézműves foglalkozás is szerepelt a programok között.